Herman Gábor vagyok, a GMT+2 időzónát Magyarországnak ötletgazdája. Az miatt készítem ezt a videót, mert a tegnapi nap során a Jobbiknak a képviselője beadta a javaslatát arra, hogy szüntessük meg országunkban az óraigazítást. Ez a javaslat az első hangzása nagyon jó hangzik, hiszen megszűnik ez az évente kétszeri óraigazítás miatti kellemetlen érzés. Ugyanakkor a Jobbik javaslata nem említi azt, hogy országunknak lenne jobb választása is. Ha Magyarországon felülvizsgálnánk az időzónánkat, akkor nagyon könnyen, nagyon egyszerűen rá tudnánk jönni arra, hogy országunk nem megfelelő időzónában van. Honnét lehet ezt látni? Ha például reggel kinézünk nyáron reggel kinézünk az ablakon, akkor láthatjuk, hogy hajnalban 4 óra után nem sokkal elkezd világosodni, 3-4-5-kor felkel a nap, és ilyenkor még az emberek még simán alszanak 1 vagy 2 órát, és ugyanezeken a hosszú nyári estéken gyakorlatilag este 3-4-9-kor lemegy a nap, miközben az emberek általában simán 10 óráig, 11 óráig fent vannak. Ha Magyarországon csak megszüntetnénk az óraigazítást és a nyári időszámítást alkalmaznánk egész évben, akkor a napsütésnek a kihasználtsága nem javulna, nem nőnének a hosszú estéknek a számai. A jelenlegi időzónában és a Jobbik által javasolt időzónában is 2017-ben 101 este lenne világos este 8 óra után, míg ha az óráinkat 1 órával előrébb állítanánk és megtartanánk az óraigazítást, akkor ezeknek az estéknek a száma 101 helyett 172-re nőne 2017-be. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy március végétől szeptember közepéig tartana az a világos esti időszak, amikor este 8 óráig világos van. A fentiekből is látható tehát, hogy a kérdést nem kellene leegyszerűsíteni egyszerűen csak az óraigazításnak a kivizsgálására, hanem érdemes lenne más szempontokat is figyelembe venni. Ennek érdekében javaslom, hogy az országgyűlés a döntés meghozása előtt vizsgálja meg ennek a GMT+2 időzónát Magyarországnak című javaslatnak az érveit is, és vonjon be lehetőleg minél több szakértőt a döntés előkészítésében, és csak ezt követően hozzon be a döntést. Köszönöm szépen!